Hello srácok! Üdv újra a parton! A parton, mert a ládám az ott van bent, én meg itt állok kint a parton, ugyanis el szeretném nektek mondani, hogy a Hogyan választunk féderbotot című sorozatunk második része miről is fog szólni. Ha láttátok az előző epizódot, akkor tudjátok, hogy ott 15 és 30 méter között horgáztam, oda próbáltunk meg botot választani. A mai táv 30-60 méter, ebből a 60 fog játszani, mert 57 méterre mértem ki a túlpartot, és ott szeretnék pontyot fogni. A helyszín a Keszeg állományáról méltán híres fűzfászúgi versenypálya Gyomendrődön, ahol bizony dolgoznunk kell azért, hogy a keszegek ne zavarjanak, úgyhogy lesz egy csapdaetetésem 40 méteren, ezzel meg is kezdem a melót. Amint azt említettem, a pontyozás távja 57 méter lesz, de a keszegcsapdát 40-re tettem. Ez nem más, mint egy kiló panettone, fél kiló TTX-el összekeverve. Ennek körülbelül a kétharmada, mert a másik egyharmada a másik edélyben van erről később. És ez jó felvizezve, rengeteg fullasztott csontival. Fontos, hogy ez a csonti fullasztott legyen, nem másszon el a fenékről, megvárja a halat, amennyire meg tudja. És ebbe a keverékbe direkt nem tettem kukoricát, azt a pontyoknak szánom, azt gondolom, hogy így is működni fog, mint csapda. Ezt a 60 körüli túlparti távot én minden időjárási helyzetben 360-as bottal horgászom meg, de pont tegnap számoltuk össze a srácokkal a boltban, csak a saját termékeink között szerepel 14 féle 360-as féderbot. A felét hoztam el magammal, azt gondolom, hogy ez is elég lesz ahhoz, hogy meghatározzuk azokat a szempontokat, amiket érdemes figyelembe venni egy botválasztásnál. Kezdem a Dart féderrel, Dart Pro 360, irány az 57 méter. A kosaram egy 40 g-os Guru Window lesz, abból a nyitott, a horog pedig egy 12-es 2260B 15-ös előkéne. Amint azt látjátok, a kosarat egy másik edényből töltöttem, mint amiből az alapozó etetést csináltuk. Teljesen logikus, hiszen az alapozó etetést nem a pontyoknak szántuk, ezt viszont annál inkább. Ez nem más, mint ugyanaz a panettone TTX keverék, de szárazon hagyva, és ebbe a maximum fél kilónyi száraz kajába tettem 2 doboz szecskázott kukoricát és 2 doboz egész szemet. Így a végeredmény egy kukoricában nagyon gazdag, de szigorúan élőanyagmentes pempő, amely valószínűleg egy helyben marad, hiszen itt nincs olyan áramlás, nincsenek olyan viszonyok, amik ezt odébb vinnék, és megvárja majd a nagy halat. Azt már tudjuk, hogy 3,60 méter a bot ideális esetben ehhez a távhoz, legalábbis én azt szeretem. Viszont melyik legyen? Milyen legyen? Kemény legyen? Light legyen? Elől legyen kemény, vagy középen legyen kemény, vagy éppen a nyíltag legyen nagyon erős a dobásokhoz? Ez mind azon múlik, hogy milyen halra horgászunk, jelen esetben közepes méretű pontyokra, és azon, hogy milyen horoggal. Nyilván a horog leginkább azon múlik, hogy milyen csalit kínálunk majd fel, jelen esetben csont és kukorica a repertoár mindössze. Viszont nagyon fontos, hogy ehhez én elsősorban monofil főzsinort javaslok,
és a monofil főzsinórhoz viszonylag gerincesebb botok társulnak. Ha most 60 méterre keszegeznénk fonott főzsinórral, akkor én a leglágyabb botokat venném elő a repertoárból, de itt most nem ez a cél. Amint ez a dobásoknál jól látszik, a Dartfeedernek meg sem kottyan a 40 grammos windowkosár, ugyanígy lenne az 50-60 vagy a 70 grammossal is. Ez leginkább egyébként Method Pecánál érdekes, hogyha egy nagy X-elt megtömtök rendesen, akkor a simán 60 fölé megy. Szóval ez a bond gond nélkül bírja ezt a terhelést. De mi történik, hogyha halat akasztunk? Monofil főzsinórra semmi. Lemehetünk akár 16-os horogig is, annyira lágy lesz 50-60 méteres távolságon a kint lévő monofil zsinór viselkedése, hogy nem lesz gondunk vele. Itt viszont most a nádhoz viszonylag közel horgászom, ezért a fék csutkára van húzva, a bot hosszan van leengedve, nem nagyon szeretnék teret adni arra, hogy a hal bemenjen az akadóba. Úgyhogy nem is használok ilyen kis horgot. Sajnos az első negyed óra 20 perc nem sok életet hozott a hosszú etetésen, pár keszegig jutottam. Arra meg nincs időnk, hogy megvárjuk egy bottal a végét, ezért most inkább megmutatom, milyen a dobás akkor, hogyha fonott dobóelőke van az orson. Az a fonott dobóelőke, ez egészen más világ. Lágyabb bot van a kezemben, hiszen a Hypernova Medium Feeder azért finomabb karakterisztikájú bot, mint a Dart Pro, de így, hogy az utolsó 6-8 méter egy 16-os fonott, így a dobásban én ebből semmit nem érzek, legalábbis semmi hátrányt. Precízebbnek érzem így meghúzva ezt a távot, és valahogy úgy könnyedebbnek. Nehéz ezt szavakban kifejezni. Mindenkit bíztatok, hogy próbálja majd ki egyszer, hogy finomabb botra vált, és beköt egy fonott dobóelőkét ugyanarra a távra. Nagyon más. Sajnos a halfauna még mindig nem más. Talán ez egy kicsit jobb hal. Az első pár keszeg után már azt hittem, hogy a csapda nem működik. De versenyeztem itt pár napja a hétvégén, és higgyétek el, működik. Csak ebben rengeteg van. Tehát, ha akartok egy jót keszegezni, a fűzfás zug mindig itt lesz. Nem tudom elképzelni, hogy valaha elfogyjon belőle. De mi most nagyobb halat szeretnénk fogni, és talán most úgy néz ki, hogy sikerült is akasztani valami kicsit termetesebbet. Most jön majd a kritikus pont, amikor beérek a fonotthoz. Fékkel is meg tudom oldani, ezzel a gyors fékkel gyorsan nyithatok, de én szeretem használni a visszafutás gátlót, főleg amikor már hallom kattogni a fonott zsinór kis csomóját. De ha már idáig eljutottunk, akkor használjuk ki a pillanatot. Szóval a Hypernova Medium Feeder, médium, mert ez a rész viszonylag egyenes a fárasztásnál is. Ha 60 métert szeretnétek pecázni, jelen esetben 57-et, akkor ezt javaslom inkább, mint a lightot. De ha egy kicsit közelebb jöttök, 35-40-45 méterre, akkor a Hypernova Light Feeder még nagyobb élmény lesz fárasztáskor. Még kevesebb kompromisszumot kell hoznotok mondjuk horogméretben. Mehettek a kicsi felé, amire megint csak mindenkit bíztatok.
foglalkozás elérte célját. Pontyó óta csak egy kárász és egy balin jött, úgyhogy ezt a kis üres járatot most kihasználom, és tovább lépek a botsoron. Ha az előbb azt mondtam, hogy a Hypernova finomabb, mint a Dart Pro, akkor most megint lépünk egy szintet. Nézzétek meg, hogy a Racer, azon belül a Racer MQ mennyivel finomabb még a Hypernovánál is. Érdemes megnézni a blankvastagságot, miközben ugyanaz a dobási teljesítmény áll rendelkezésre, nagyjából hasonló gyűrűsorral, de teljesen más anyagszerkezettel. 360-as Racerből egyébként 3 létezik, Light, Medium és P, a P az erősebbik verzió. Itt már nagyobbak a gyűrűk, és egy kicsit keményebb a bottest, ezért erre teli monofil zsinort tettem, az MQ-ra pedig az előbb elmondottak miatt fonott dobóelőkét. És ez az imént annyira bejött, hogy én megint inkább a fonott dobóelőkés monofil főzsinoros MQ-t veszem fel. Egy újabb hibátlan fűzfárzugi kárász. Amint azt talán a felvételeken is látszik, a Racer MQ még lassabb egy kicsit a dobásnál, mint a Hypernova volt. 57 méteren már segít rajta a fonott dobóelőke, vagy akár monofil dobóelőke is egyébként, csak valami alacsony nyúlású zsinort használjatok. Ami viszont nagy előnye ennek a botnak, a botállványon szereplő összeshez képest mondjuk egy kivétellel, az az, hogy teljesen alkalmas vegyes pecára is, keszek, kárász, pontyhorgászatára, kifejezetten kis horoggal. 16-os, 18-as horog meg se kottyanna neki, még így sem, hogy fonott dobóelőke van rajta. De hogy haladjunk a filmmel, egy erős kontrasztként nézzünk meg egy ultra könnyű, de lényegesen keményebb botot. A World Champion 3-as széria 360-as, 65 g-os botja nagyon hasonlít a Racer PQ-hoz, tehát a pontyos verzióhoz, viszont sokkal könnyebb. Ez egy másik anyagminőség, egy másik árkategória valóban, de dobás paraméterei verhetetlenek. A 65 g-os 360-as World Champion az egyik legjobb pontyos bot, amit valaha a kezembe vettem ebben a hozban. Monofil zsinórral használnám elsősorban, hogyha az a célotok, hogy metodszerelékkel vagy akár hosszú előkével horgászatok 40-50-60 méterre vagy egy kicsit még tovább, akkor tökéletes választás lehet. A gyűrűi valamelyest nagyobbak, mint a racereknek vagy a kontiknak, amik majd ezután jönnek, emiatt jobban tolerálja a monofil zsinór torlódását. Ami fontosabb ennél, a dobásgerinc megvan, dobóelőke nélkül is. Nagyon jó pece szerintem. De mivel ezt a pontyok nem tudják, ezért mielőtt ránk száll az est,
felveszem a kontot. Az igazi előnye annak, hogyha az ember felveszi a repertoár legfinomabb botját, hogy kisebb kosárral horgászhat, akár lényegesen kisebbel is ugyanarra a távra, és sokkal kisebb horoggal. Nem biztos, hogy ez most a jó irány, hiszen tele vagyunk keszeggel, de igazándiból nem is a halfogás volt az elsődleges szempont a mai nap folyamán, hanem az, hogy a botok között különbséget tudjunk tenni, és el tudjuk dönteni, hogy ki mire vágyik. Mutatom, hogy működik egy igazi finom bot 57 méteren. Telibe monofillel használom, ellentmondásos az eddigiekkel szemben, de valahol mégsem az, hogyha az a cél, hogy lemenjünk a horogban, kisebb csalit tegyünk, ne adj Isten kisebb kosarat, itt most az L-es window helyett már M-esnél jártunk az imént, most pedig egy S-es került fel, akkor muszáj a lehető leglágyabb, de még harmonikus felszereléshez nyúlni. Persze ettől a dobáspontosság sérülni fog. Biztosan sérül. Inkább akkor venném fel ezt a botot pontyozáshoz, hogyha körbe szeretném horgászni az etetést, kicsit hosszabb dobásokkal, kisebb kosárral. Van itt egy öböl szemben, ami az általam eddig pecázott területhez képest még benyúlik, majd lehet, hogy bedobok oda is. De ilyenekre jó, vagy metodra, ahol nem feltétlen kell mindig egy helyre esnie a kosárnak. Sajnos olyan sokat dobtam már erre az 57 méteres távra, hogy tényleg minden dobáson keszeggel találkozom. Kukoricát is ütik, leverik a horogról. Én beljebb megyek egy pár métert, szemben a nád mellett balra van egy mélyebb öböl, szerintem 61-2 méterig is elérnék, de teszek rá egy 2 métert. Megjelölöm a zsinort, kiakasztom a klipszet, és beljebb nézek, oda a nád mellé. Kb. egy 2 méterrel beljebb. Hát ha. Ebbe az SS kosárba alig fér valami, de ez most nem baj. Olyan helyre szeretnék dobni, ahol még nem dobtam, ahol nincs ennyi keszeg. Hát ha. Nagyon fura helyzet van odabent. Már 2-szer beleúszásaim voltak, nem tudom megakasztani a halat. Pici a horgom, 3 szem csonti. Nem tudom elképzelni, hogy keszeg legyen, mert az megenné. Valami beleúszkál. Lehet, hogy leteszem a kontit is. Ez most egy ilyen nap. Nem azzal sikerül halat fogni, amivel szerettem volna. Mondjuk a hipernovával szerettem volna. Szóval leteszem, és egyben el is köszönök tőletek, hiszen talán a legfontosabb pontokon sikerült végigmennünk. Láttuk, hogy mitől jó egy bot valamilyen feladatra, mikor érdemes hozzá fonott, vagy éppen monofil zsinort választani. Na jó, még egy ötletem van, de ezzel már nem tartalak fel titeket. Visszaveszem a fonott dobó előkéset a legnagyobb horoggal, 2 szem kukoricával, vagy inkább egy nagy keménnyel, és visszadobom az öbölbe, nekem ez gyanús. Aztán lehet, hogy nem fogok semmit. Azért inkább... Sértetlen a csali. Szóval inkább elköszönök. Sziasztok! Következő részben találkozunk.
Vannak itt azért szép pontyok még. Csak engem ma nem szerettek. Illetve lehet, hogy szerettek, csak nem vettük észre őket, mert annyi volt a keszeg. Ezt nézzétek! Gyönyörű! Már egyszer elköszöntem, most még egyszer megteszem. Szóval szevasztok. A következő peca 60-100 méter, és valószínűleg kevés keszeggel. Köszönöm, hogy végignéztétek. Innen folytatjuk. Sziasztok! Ja, én még pecázom.